A vagyon elleni és a vagyon elleni erőszakos bűncselekmények a leggyakoribbak a fiatalkorú elkövetők körében, többségükben azonban nincs bűnözői hajlam, inkább a falkaszellem vagy a meggondolatlanság áll a háttérben, hangzott el korábbi bírósági tájékoztatásban. Ez az a csűr, ahova bezárta az idős férfit a 17 éves fiú, akit később így kísértek a rendőrségre. A Nyíregyházi járási ügyészség most rablás és személyi szabadság megsértésének büntettével vádolja. A kert felől közelítette meg a sértett ingatlanát, fellopakodott az udvarra, ahol azt látta, hogy a sértett a ház teraszán reggelizik. A bácsi kérdőre vonta a vádlottat, aki erre rögtön pénzt követelt tőle, majd megfogta az idős férfi nyakát és lerántotta a földre. A kiabáló sértett száját befogta, majd az idős férfit az udvar hátsó részén lévő csűrhöz vonszolta, miközben megöléssel fenyegette. A vádlott elvette a sértett telefonját és kulcscsomóját, majd bezárta a csűrbe, még a lakatot is rányomta az ajtóra. A gyermekkorúakra és a fiatalkorúakra teljesen eltérő szabályok vonatkoznak a büntető törvénykönyvben és a büntető eljárási törvényben is. Az eljárási szabályok védik a fiatalkorúakat és garanciát nyújtanak arra, hogy az eljárások során figyelembe vegyék a gyermekek eltérő igényeit, szükségleteit, életkori sajátosságait. A nagyecsedi eset nem végződött tragédiával, az idős férfi lélek jelenléte és a hatóság ébersége is nagyban elősegítette a bűncselekmény felderítését. A nagyeszedi rendőrök 2 órán belül elfogták a 17 éves vádlottat, őrizetbe vették, majd gyanúsítottként hallgatták ki. A vádlott részletes beismerő vallomást tett, azóta pedig letartóztatásban várja sorsának alakulását. A nyíregyházi járási ügyészség a bűncselekmény elhárítására időskoránál fogva korlátozottan képes személy sérelmére elkövetett rablás büntettével és aljas indokból elkövetett személyi szabadság megsértésének büntettével vádolja a fiút. Az ügyészség szerint több évig tartó javítóintézeti nevelést kell vele szemben kiszabni. Az eljárás a Mátészalkai Járásbíróságon folytatódik. A büntető törvénykönyv azt mondja, a büntetésnek a fiatalkorúak nevelését és védelmét kell szolgálnia. A jelenlegi esetben az ügyészség több évig tartó javítóintézeti nevelést indítványoz.